Sziasztok, én Killer vagyok, és már ma Kingdom Rush-ról fogunk játszani, Frontiers. De hát én eljutottam eddig, hát előről fogom kezdeni örömötökre. Na első, ez a pálya. Na hát itt kapunk egy ilyen fosást, ezt átugrom. Na hát a játék lényege az, hogy van egy ilyen, támadnak valami niggerek, és nekünk meg kell védeni ezt a helyet itt. Nekem már ilyen csajom van, persze. És megkerüljön. Aki megvédi azt a helyet ott, na gyerünk. Mindegyikből egy részt fogok videózni, vagyis egy pályát fogok naponta. Látások, hogy így támadnak, és ez a Ziásztuc kombó meg lövi őket ezerrel. Persze mindig minden erősebb ellenfelek lesznek. Na tovább fog tartani, hát én ezt most elindítom, mert még van elég. Na hát, most már meglássátok, hogy lehet, hogy lesz új ellenfél. Ezek még mindig ugyanazok. Na kaptunk egy ilyent, amit így lerakunk, és akkor ők megtámadják az ellenfélt, lelassítsák. Megindítom a következő hadműveletet. Ide rakok még így. Hát nem tudom hány pálya van a játékban, elég sok. Úgyhogy ez egy ilyen végigjátszás. Ez az első végigjátszás sorozat. Na itt ide is rakunk ezt. Indítsuk a következő hadműveletet. Na hát a játékban is elég... Na, itt egy új ellenfél. A játékban is eléggé nyugodtak kell legyünk, mert elég sokszor lesz olyan, hogy elveszítünk, vagy vesztünk, meg ilyesmi. Szóval nyugodtnak kell lenni játék közben. Ami nem olyan könnyű persze, mikor valamit gondolod, de lehetetlen, azt nagyon mérges lesz persze. Na hát itt már negyedik körben vagyunk a 6-ból. És még mindig nem értek el idáig, hát nem is csodálom, mert ezek még kezdő csávok. Na, majd később lehet fejleszteni ezeket, mondjuk erősebbre. Én mindig ilyeneket használom, mert szerintem ők a egyik legjobbak. Igaz van, na tipp. Meg igaz vannak ilyenek is, hogy katonák jönnek ki belőle ágyúk, amik felfelé lőnek, de mégis én az ilyászokat szeretem. Mert valami úgy jobban vonzanak. Szeretem az ilyászokat. Na, ez az 5. kör a 6-ból. Szóval még van egy kör, amit ki kell bírni. Hát szerintem ez jutott el a legmesszebbre. De ez még messzebbre fog. Mert ezt itt kezdtük előni. Hát... épp hogy eljutott volna idáig. Na ez elég messzire el fog jutni, mondjuk kb. Idáig. Idáig így, ne túlozzunk. Idáig minimum. Hát nem. Jó van. Kaptam ilyen bombázást kombót. Meteoritokat rábaszunk a nigger pofájukra. Mondjuk erre a 2-re, mert ezek erősebbek, mint ezek a kis cigányok. Na, hát most itt csak nézhetem, hogy szenvednek a csávók átjutni. Ez 3 csillagos lesz. Persze, hát semmi nehézségi fokozat nincs benne. Ezt még a kezdők is tovább is végigjátszanak. Hát rakjunk, akkor ezt adjuk el. Ezt rakjunk ide egy hülyeségbe, ilyet. Ezt is adjuk el, rakjunk ide egy varázslót, megmutassam nektek, hogy melyik hogy néz ki, és ide rakunk egy ilyet. Hopp, ja, már varázslót raktunk. Jó, majd a bocsánatot kihányok. Itt van ez. Na hát most jött egy ilyen fasz a gyerek, aki megállította a cuckombóimat, és most ők nem bírják őt lőni, és itt elkezd ugatni. És elhúz a picsába. Na gyerekek, nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Én nagyon remélem nektek, hogy tetszett. Ha tetszett, akkor nyomjatok a jobb alsó sarokba rá egy lájkot, vagy még jobb a bal alsó sarokba egy feliratkozást. Találkozunk legközelebb is ebben a játékban. Én Killer voltam. Sziasztok!